Én pedig nagyon nagy szeretettel köszöntök mindenkit, közben az jutott eszembe, hogy nem jó öregedni, mert ha évek telnek, egyre hosszabb lesz a lista, amit fel kell olvasni, és a legfontosabb nem hangzott el, hogy civilben azért én is ember vagyok, családapa, három most már felnőtt korú gyerekkel, a legnagyobb fiam 25 éves, és az idén kezdte a doktori iskolát nyelvészet tudományból, úgyhogy valamit elrontottunk nála nagyon. A legkisebb, a lányom pedig 19 éves, ő most kezdte a főiskolai tanulmányait. Nos, hát Mózes negyedik könyve, nem valamilyen nyakatekert címet adtunk neki, a kollégák ezt így szokták, csak úgy nagy natúr, egyszerűen, ahogy a Bibliában van. Ennek ellenére, hogy itt hölgyekkel beszélgettünk a kezdés előtt, és hát ugye számokról van szó, meg adatokról ebben a bibliai könyvben, és az ember elkezdi olvasni az Ószövetséget, különösen ezeket a részeket, rendkívül nehéz helyzetben van, hogy mit kezdjen vele. Pusztai vándorlások, százezres tételek a számolásnál, majd mondok konkrét adatokat, törzsek nevei, nemzetségtáblázatok, ez az a fajta rész a Bibliában, ami még ugye így szoktuk mondani, hogy a pósallaki úrféle szignál, hogy ugoljunk, és általában kihagyják a Bibliából, pedig majd fogják látni, hogy ez nem is annyira veszélyes, ha egy kis irányítást adunk hozzá. Mindjárt három címet írtam oda, ugye a protestáns használatban egyszerűen Mózes negyedik könyvének nevezzük. A latin megnevezése a numeri, vagy a numericus, van egy ilyen végződéssel ellátott megnevezése, aminek katolikus fordítása a számok könyve, és a héber, ezt is majd meg fogom indokolni, hogy miért Bamidbárnak nevezi, tehát ez a héber megnevezésnek a kiejtése. Induljunk el onnan, hogy ha az Ószövetség első nagy irodalmi egységét megtekintjük, teljes mindegy, hogy zsidó, eredeti, héber nyelvű Bibliát veszünk a kezünkbe, protestáns vagy római katolikus fordítású Bibliát. Az első öt könyv az első egység, amit tudományosan Tórának nevezünk, akkor is, ha ez nem tetszik. A Tóra általában törvény, különböző típusú törvények gyűjteményét jelenti, de összességében, hogyha öt könyvet az elejétől, tehát a teremtés történetől Mózes haláláig nézzük, akkor összefoglalni úgy lehetne, hogy Izrael vallási, erkölcsi életének törvényei, amelynek nagyon nagy része mind a mai napig érvényes és alkalmazható a mai életben, gondoljunk csak a 10 parancsolatra például, és hát néhány olyan ókorral kapcsolatos szabály vagy törvény is van benne, amelyek már az akkori vallási rítusokon keresztül érthetők meg csak. Éppen ezért, mivel ilyen összetett és bizonyos típusok szerint szétválasztandó törvénykezéseket tartalmaz. A hagyomány így tartja, hogy a keret, amiben ágyazva van, az Mózes személye, hiszen ő kapta meg a kinyilatkoztatást, ő jegyezte le, vagy gondoskodott róla, hogy lejegyezzék. Ezért hívják Mózes első, második, harmadik, negyedik, illetve ötödik könyvének. De vigyázzunk, ha idegen nyelven olvassuk a Bibliát, angolul vagy németül, ott általában inkább a latin megnevezést használják, legfeljebb zárójelbe írják utána, hogy úgy is nevezik, hogy Mózes első vagy ez esetben negyedik könyve. Ez a hagyomány az egész Mózes öt könyvére igaz, van azonban egy későbbi zsidó elnevezés is, amit a görög megnevezésből Tertullianus egyházatja óta használunk, ez a Penta, Teukhos, ugye direkt így mondom részletekről, hogy Penta ugye ötöst jelent, tehát az öt könyv neve Penta Teukhos, tehát ha valaki teológiai irodalmat olvas, akkor elég gyakran használják a Penta Teukhos megnevezést az öt könyvre, tehát mindig ez az öt, ez egybe tartozik. Van még egy olyan elképzelés is, de ezzel már igazán nem szeretnék senkit
Untat nagy hexateukhoz, tehát 6 könyvről beszélnek, hozzáteszik Józsué könyvét is, hogy ott folytatódik a történet, de ez kevésbé jellemző, ez egy-két írás magyarázó használja csupán. Ha az 5 könyvet megnézzük, abban a reményben, hogy a kompjúter működik, jó, most már nagyon működött, az ajtót nyisd már ki, mert lenyeli a jelet, és nem lesz jó. Aha, hát szerintem ez az. Még egyet vissza, bocsánat, ez nem az én hibám. Ez az a bizonyos úgynevezett technika ördöge. Vagy betesszük az enyémet, vagy kép nélkül elmondom. Tehát a 5 könyvnek a megnevezését nézzük külön-külön, és legfeljebb nem használom akkor hozzá a diákat. A első könyvet teremtés könyvének nevezik, illetve a héber neve Börésit, néha Berésit. Még, menjünk még vissza, ha tudsz segíteni, akkor oda ott álljunk meg annál a diánál, jó. Tehát a héber elnevezés B vagy Berésit, ugye különböző kiejtései vannak, amit így fordíthatunk, hogy kezdetben. Hogy is kezdődik Mózes első könyve? Kezdetben teremtette Isten mennyet és a földet. A zsidók nem sokat gondolkodnak az elnevezésen, az első szó, amivel kezdődik, az a könyv címe Berésit. Másodiknál ugyanez Semót vagy Semót nevek. Ez a második könyv, tehát Exodus, kivonulás, harmadik könyv, Vaikra, szólítottál, Leviticus, más néven latinul lévitai rendelkezések. A negyedik könyv, ugye, amivel mi fogunk foglalkozni, Bamidbar, ugye a Midbar a puszta, tehát pusztában, ez az a numeri, vagy számadatok, és az ötödik könyv De Bárim, beszédek, igék, szavak, történések, cselekvések, többféle fordítási lehetőség is van. Ez ugye második törvénykönyvnek is nevezik, ez a Deuteronomium, tehát nem akarom tényleg senkit azzal untatni, hogy ezeket az idegen kifejezéseket megtanulja, de a különböző fordítású vagy különböző használatú teológiai könyveket vagy bibliai irodalmat olvasunk, akkor előfordulhat, hogy ezekkel találkozunk, ezért feltétlenül gondoltam, hogy használjuk. Ugye van még a Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri megnevezés, Deuteronomium, ugye ezek a legelterjedtebb és nemzetközileg is leginkább használt megnevezések. És akkor most nyomunk egyet. Most beszéljünk a Numeriről, tehát a számok könyvéről is egy kicsit általában, hogy tartalmilag mit is tudunk ebben találni. Ja, valahol ott indul a történet, hogy a sínai hegyi törvényadás befejeztével Isten megparancsolja Mózesnek, hogy továbbindulás előtt vegye számba, tehát számolja meg Izrael fiait. Ennek a nagy népszámlálásnak az adatait a könyv első 4 fejezetében olvassuk, majd egy újabb népszámlálást olvasunk a könyv vége felé a 26. részben, és ezek a számadatokat egyébként érdemes összevetni a könyv elején és a könyv végén. A két fő rész miatt kapja az elnevezést egyébként a könyv. Tartalmára nézve, pedig hogyha az egészet felosztjuk, akkor 8 nagyobb egységet nevezhetünk meg. Ugye a népszámlálás adatai, aztán Sínai hegyhez kötődő néhány egyéb rendelkezés, hogy itt vannak olyan törvények, előírások, egyéb dolgok, amelyek egyébként már elhangzanak a Mózes második könyvében. Nem tudom, tudták-e, hogy 10 parancsolatból 2 van. Egy a Mózes második könyve, 20. rész, a másik pedig itt az 5. rész, és összehasonlítjuk, nem egyezik meg a kettő. Tehát van egy nagyon fontos eltérés a Mózes 5. könyve, 5. része vagy beli változat között. Aztán pusztai vándorlás, első sikertelen honfoglalás, azt követő 40 évi pusztai vándorlás, majd honfoglalás,
Jordántól keletre lévő egyéb zsidó területeknek a sikeres elfoglalása. Szóval van egyfajta gördülékeny, mondhatni történeti leírás a könyvet illetően. Most nyomjuk tovább. Nézzük a felépítést, tehát az első négy rész, ahogy mondtam, az első népszámlálás adatait tartalmazza. Utána a rendelkezések az égő áldozati oltár és a léviták fölszentelésének a része. Ezeket ceremoniális rendelkezéseknek vagy törvényeknek szoktuk nevezni. Néhány ezek közül mind a mai napig használatban van a kereszténységen belül. Erre fogok mutatni és mondani példákat. A 9.-10. részben elindulás a sínai hegytől, annak a története, aztán a sikertelen honfoglalás, 40 évi vándorlás, és utána a területek elfoglalása. Nézzük tehát ebbe a sorrendbe a sínai hegyi törvényadás után, az Egyiptomból való kivonulás utáni második év utolsó hónapjának elsején. Ekkor kezdődnek az események a könyv első rész első versétől, verse és a 18. verse szerint, akkor Isten elrendelő, hogy minden 20 évesnél idősebb hatköteles férfit számoljanak össze. Ugye milyen érdekes, hogy nincs új a nap alatt, ha népszámlálás van, ha a katonasággal kapcsolatosan bármilyen információ kérés van, akkor mindig a fiatal férfiak kerülnek először listára, aztán jönnek a 50 év fölöttiek, illetve a családjaik, és így tovább. Tehát ugye van egy ilyen rend ebben, ami már ekkor is élt. A bibliai beszámoló szerint Izrael ekkor 12 törzs szövetségéből épült fel, tehát nem Izrael állam volt, hanem törzs szövetség. E törzsnek a megszámolásában Mózesnek és Áronnak, a törzsek vezetőinek szerepe nagyon jelentős, ugye erről a második rész beszél. És akkor itt a 12 törzs, oda tettem egy kérdőjelet, majd fogom mutatni, hogy miért, a Jákob 12 fiai neveinek a felsorolása. A kérdőjel azért van ott, mert ahogyan az apostolok száma esetében sem mondhatjuk azt, hogy 12, mert gondolkozzunk csak rajta, van egy Pál 13-nak, illetve van egy Mátyás Júdás helyére. Tehát, hogyha most pontosan azt akarjuk megállapítani, hogy hány apostol volt, akkor pontosan ugyanannyi, hány törzs jöhet szóba, ugye József helyére Efraim és Manassé lép, két gyermeke, és akkor mindjárt 13 törzsről és nem 12-ről beszélünk, pedig mindig a 12-es szám van végig a Bibliában, még a Jelenések könyvében, tehát az Új Szövetség utolsó könyvében is, és a későbbiekben egész Izraelre jellemző lesz az a felosztás, hogy mindig valamelyik törzshöz fogja kötni a származást. Most nyomjunk egyet. A 12 törzs neve, ugye sorrendben Rúben, Simeon, Lévi, Júda, Dán, Gád, Naftali, Áser, Isakár, Zebulon, József, akinek gyermekei majd ugye Efraim és Manassé, Benyámin a legkisebb gyermek, utáni törzs, és nagyjából a térképen, hogyha itt ezt a helyet tudják társítani a mai térképen Izrael Palesztina térségébe, akkor körülbelül így helyezkedett el. A körülbelült azért mondom óvatosan, mert volt mozgás, tehát későbbiekben keveredések is voltak, mozgások is, illetve kihalásról is tudunk, tehát egy kicsit lehetne rajta vitatkozni, hogy melyik vonalat hova húzzuk, vagy melyik területet hova rajzoljuk pontosan. Nagyon fontos, hogy a 12 törzs jegyzékében szerepel ugye a léviták, vagy lévi törzse, mondjam most így, ők még a Mózes második könyve 33. részében kerülnek képbe, akik hűségük fejében papi nemzetségé lesznek. Ezt képzeljük el, hogy van 11 törzs, aki dolgozik keményen, és ebből a 11 törzsnek az adományából el kell tartani a 12-et, aki nem dolgozik, hanem a sátorral, a szent dolgokkal foglalkozik, illetve a lévi törzséből származik még a kóhéniták rendje, a papság,
a későbbi még Jézus korában lévő zsidó papság rendje is. Ezek, ők arra voltak jogosultak, hogy megéljenek mindabból, amit a másik 11 törzs megtermel. Ugye azért próbálom ennyire dramatizálni, mert képzelhetjük, hogy feszültség az volt belőle akkor is, úgy mint a, mind a mai napig a társadalomnak ez a része, ugye eléggé kényes ügy az emberek számára, de már ott van egy rendelkezés, amit látunk, hogy Isten gondoskodik a kiválasztottak ellátásáról, elrendeli törvénybe, hogy hogyan kell róluk gondoskodni. A következő adatunk a népszámlálás vége, ahol azt mondja, hogy a 12 törzsben 603.550 fő van, ami, hogyha belegondolunk, egy pusztai körülmények között tulajdonképpen nagyon-nagyon magas szám. Ha előveszünk különböző kommentárokat, biblia magyarázatokat, van is róla egy vita, hogy vajon mennyire lehet ezt valós számnak tekinteni. Én úgy írtam le idézőjelben, ahogy a Bibliában általában olvassuk, hogy Izrael minden fiának száma, de ez ugye nyelvtanilag nem teljesen helyes, mert úgy kellene leírni, hogy Izrael összes fiainak, vagy minden fiainak száma, viszont a héberben egyes számban van, és ezért néhány kutató, a nagy többség arra hajlik, hogy ugye a latin betűkhöz hasonlóan a héber betűknek is van számértéke, tehát ha leírjuk héberül azt, hogy Izrael minden fiának száma, és azok betűértékét adjuk össze, az az igazi szám, nem pedig ez a 603.550 fő. Ezt majd a végén meg fogom mondani, hogy körülbelül nagyságrendileg mennyivel kevesebb, és mindjárt másabb lesz a számokkal kapcsolatos viszonyunk is. A népszámlálás végrehajtása után Isten gondosan megszabja azt, hogy a pusztai vándorlás további szakaszában a törzsek milyen rend szerint táborozzanak. Ugye a Szent Sátor körül vannak a törzsek, keletre Isakár Zebulon, délre Rúben Gád, nyugatra Efraim Benjamin, észak felől majd délnek Dán, Áser és Naftali. Ez nyilván a vonulás rendje, tehát hogyha valami történik, és ahogy jön a régi mondás, hogy szedni kell a sátorfát, innen ered egyébként, akkor egyfajta meghatározott rendje volt, hogy ki kezdi bontani a sátrat, hogyan indulnak el, hogyan pakolnak föl, és ezt az óriási nagy tömeget milyen útvonalon, hogyan tudják mozgatni. A táborozás rendjének a megszabása Lévi törzsének a számba vitelét eredményezte. Ugye itt olvassuk, vezesd ide Lévi törzsét, állítsd Áron főpap elé, hogy szolgálatába segítkezzenek. Ugye nem csak elrendeli, hogy mit csináljon, de meg is számolja őket. Tehát a Lévi törzsébe tartozó Áron leszármazottjai alkotják a papi nemzetséget, járjanak szolgálatra, az egész közösség szolgálatára, a kijelentés sátránál, és végezzék a tennivalókat a hajlék körül, és még olvassuk el a harmadik diát is, ugye a nyolcadik vers, ügyeljenek a kijelentés sátrának egész fölszerelésére, és álljanak Izrael fiának a szolgálatára hajlék körüli tennivalók ellátásával. Nem tudom, mennyire figyelmes bibliaolvasók vannak itt, tudja-e valaki, hogy milyen anyagba csomagolták be a sátor kellékeit? Milyen bőrbe? Én majd megmondom, hogy miért kérdezem. Valaki esetleg nem tudja? Aki Károlit olvas, az azt mondja, hogy borz bőr. Aki pedig az újabb fordítást, például a katolikus fordítást, az delfin bőr. Azért mondom, direkt itt eszembe jutott közbe, hogy ez egy nagyon érdekes dolog. A múltkor egy református kollégám kérdezte, hogy most akkor borz vagy delfin. Hát ugye borz valószínűleg nem lehet, mert kicsi, sok kéne belőle, és az nincsen. A háttérben az áll, hogy egy olyan szót találunk ott, ami egyszer van az egész Bibliában, és nem tudják, hogy mit jelent. Mostani biblia fordítók már a 12. századi zsidó írásmagyarázókra hivatkoznak, hogy hát az delfin volt, és nem borz. De csak érdekesség, hogy a Biblia tartogat olyan titkokat, amit hát még mind a mai napig nem tudunk teljes egészében feltérképezni, és azt mondani, hogy már pedig kérem szépen, ez így van. Ugye ezek a leírások nagyjából egy képet adnak arról, hogy
20 év felettiek, hatkötelesek, hányan vannak, illetve a léviták nemzetségéből a 30 év fölöttiek hányan vannak. Nagyon érdekes, hogy míg a katonáskodáshoz a 20 év fölöttieket írja elő a rend a lévitákhoz, tehát a Szent Sátorhoz, és általában a vallással kapcsolatos tevékenységeken minimum 30 év kell, hát valószínű akkor már érettebb az ember feje, úgy gondolják. És ugye mikor is kezdte Jézus a szolgálatát? Ugye? Tehát ott van ez a bizonyos 30 év, ez már innen ered, aztán ennek a mintájára használja az Ószövetség azt, hogy 30 éves kor alatt nem taníthatott senki, vagy ha tanított, nem volt egyenértékű a többi rabbival. Ebből, hogy így összességében mondjunk valami hasznosat is, hogy mire jó ez nekünk, több dolgot átvett a későbbi keresztény egyház, ki milyen felekezethez tartozik, vagy vallási irányzathoz, aszerint fogja tudni ezeket értelmezni. Például az 5.-6. részből a kultikus tisztaság, illetve tisztátalanság fogalma. Ugyebár a ruhát otthon nem akkor mossuk, hogyha tisztátalan, hanem akkor, ha piszkos. Viszont a tisztának nem csak a piszkos az ellentétje, hanem vallási értelemben a tisztátalan is. Tehát ugye ez egy enyhébb kifejezés, ami nagyon sok dologra vonatkozhat, helyre, emberre, időre, ételekre, nagyon sok dolgot felsorol ezzel kapcsolatosan már a Mózes 3. könyve is, a 4. és az 5. könyv pedig még többet. Aztán a 5. rész a papi bíráskodás intézménye, kérem szépen ez a mai napig él, így hívják, hogy kánonjog. Tehát a katolikus egyház mind a mai napig használja ezt a fogalmat, a kánonjog szerint mond ki dolgokat. A protestáns egyházakban is van hasonló, nagyon közel áll ehhez, de teljesen más irányból vezetik le. A 6. részben a nazír fogadalom, a nazírok nem ehettek szőlőt, nem ihattak semmit, ami szőlőből jött ki, tehát még a mustot sem. Nem ehették meg a héját, a magvát, különböző tiltások voltak rá. Új szövetségben találkozunk egy nazírral, aki keresztelő János, tehát ha nem ismernénk a hátteret, nem tudnánk azt, hogy keresztelőnek miért voltak ilyen tilalmai, illetve hát szinte minden egyház használja a híres ároni áldás szövegét. Gondolom ismerjük, szintén itt jegyzi le a Biblia, Mózes 4. könyve 6. részében, közvetlenül mindjárt a nazírok fogadalma után. Hát ez a felhőben és tűzoszlopban megjelenő isteni szimbólum a irodalmat, a képzőművészetet és különböző alkotásokat ihletett, mondjunk egyet, például az egyszerű elképzelés, ebből nagyon sokat találunk az interneten, ha beírjuk, hogy ószövetségi sátor, vagy tabernákulum, akkor nagyjából ugye így képzelik el, középen a sátor, négy irányból a törzsek és a tűzoszlop, illetve egy magyar irodalmi párhuzamot szeretnék mutatni, néhányan gondolom ismerik, Petőfi Sándornak a Vesztett csaták csúfos futások című költeményét, nézzük csak meg, 100 000-ével, milliómával, a szolgaság Egyiptomából, a szabadsági Kánaánban, Mózes néven hajtanával, ez már bibliai elemekből épül fel, hogy nekik volt, van, nekünk is Istenünk, ő fog vezetni tűzoszlop képében, és az lesz az ellenség kiomló vére részen a Vörös-tenger, melyen átmegyük. Ugye Petőfi vehemenciáját ismerve és a költemény tartalmát megértve, de tudjuk, hogy nem kimondottan arról szól, amiről a Biblia. Az áthallások és az ott levő szimbólumképek, akár a tűzoszlop érthetetlen lenne akkor, hogyha a bibliai eseményeket nem ismernék. Ez a rövid részlet, amit itt idéztem, és hozhatnék még magyar költőktől példát, mert van több, bizonyítja azt, hogy a kereszténységet is megihlette, egy kicsit ez a misztikus kép, amit a Mózes 4. könyvében olvasunk, és van egyfajta elképzelésünk arról, hogy Isten jelenléte az emberek között hogyan történhet meg. Következő rész, dobjunk egy gombot, a Kánaán felé vezető út. A 11-12.
szakaszokban arról olvasunk, hogy Izraelnek a sínai hegytől a Kánaán déli határáig vezető útja hogyan történt. A pusztai körülmények között ismét zúgolódni kezdenek, úgy korábban, csak úgy, mint a egyiptomi kivonulás alatt. Ott csapásokról olvasunk, itt pedig arról, hogy tűzvész pusztít, itt nagyon fontos lesz majd, amit mutatok. Három dia van egymás után, egyszer a nép siránkozott az Úrnak, hogy rosszul megy a sora, az Úr pedig meghallotta és harangra gerjedt, fölgyulladt ellenük az Úr tüze, és belekapott a tápor szélébe. Ekkor a nép Mózeshez kiáltott, Mózes pedig imádkozott az Úrhoz, és elaludt a tűz. Ezért nevezték el ezt a helyet Tabérának, mert felgyulladt ellenük az Úr tüze. Na most, ha ilyet olvasunk, hogy Tabéra, hát akkor úgy be is csukjuk a Bibliát, vagy félretesszük, mert mi az a Tabéra. De ne leskeljük, ma már az interneten fönn vannak online-ban nagyon jó bibliai lexikonok, kiváló lexikonok, régebben még csak papír alapú kiadványok voltak. És nézzük meg, hogy a Tabéra mit jelent. Tehát azt jelenti, hogy lángoló tűz. Ugye ott van egyébként körülírással leírja. Hát vannak ilyen rejtett nevek a Bibliában, ugye ez is ilyen típusú név. A Isten bélpoklossággal sújtja Míriámot, Mózes azért imádkozik, hogy ez a büntetés enyhítse a tábor égés közepette, Mózes szavára hallgat Isten, Mózes tekintélye növekszik, és ugye még inkább kidombolodik az, hogy már nem is igazán Isten törvényéről, hanem majdnem kvázi Mózes törvényéről beszélnek az emberek, de ebből majd az ötödik könyvben, hogyha beszélnek róla, több szó fog esni, mert ott jobban kijön ez az éles ellenti. Van egy nagyon érdekes momentum, a sikertelen honfoglalás története, hogy odaérnek Kánaán déli határához. Mózes ekkor törzsenként egy-egy férfi közül Kálebet és Józsuét elküldi, hogy kémleljék ki azt az országot, amit Isten rájuk bízott, hogy az övék legyen. A kémek 40 nap múlva gyümölcsökkel megrakozva érkeznek vissza, a legenda szerint másfél-két kilós fült szőlőkkel, hatalmas nagy pirosposgás gyümölcsökkel, ami a szemnek tetszetős, az embereket vonza, hogy igen, jó az a föld, igen, ám, de azt is elmondják, hogy óriások vigyáznak rá, és ez egy féle fordítás egyébként, inkább erős felfegyverzett katonákat jelenthetett. És azonnal megtorpannak, már óvatosak abban a kérdésben, hogy legyen egyáltalán honfoglalás, menjenek-e be abba az országba, amit Isten rájuk bízott. És hogyha előveszünk egy-két bibliai kommentárt, akkor ezen a ponton nagyon sok találgatás van, hogy tulajdonképpen mi lehetett a fő probléma. Erről egy pár szó feltétlenül szeretnék beszélni. Ha történetileg utána nézzünk, hogy mikor kezdődött a vaskor, ez egy vitás kérdés. A legújabb elméletek szerint, nem véletlenül mutatom a kairói úgynevezett Egyiptom Múzeum egyik nagyon híres részletét. Ugye tudjuk, hogy a maszk az melyik fáraóé volt, ugye Tutankhamon, és itt a vitrínben alul találunk egy kést. Nyomjunk egyet. Ha jól megnézik, annak a késnek a pengéje vasból van. A dátum pedig a Tutankhamon mostani történészek szerinti véleménye alapján a 14. században, tehát Krisztus előtti 14. században uralkodott. Sokáig a történészek azt mondták, hogy a vaskor az sokkal később kezdődött, legalább 300 évvel, majd csak az 1100-as évek, még mindig Krisztus előtt járunk. Ezen azóta is van egy vita, hogy 200, 300, 400 évvel hova, meg hogyan tologassák a dátumot. Ugye Tutankhamon sírját és egyébként második Ramszeszét felfedezve is találtak vas tárgyakat. Erre is van már egy elmélet, hogy hát lehet, hogy ezek meteoritból kovácsolt kések, ami ugye Isten köve, mert a mennyből küldte, tehát van egy ilyen misztika. Teljesen mindegy, hogy ércből vagy meteoritból készítették, tény, hogy a vas megmunkálását ismerték, és ez a lelet kivételesen a Bibliát erősíti meg. Tehát a legelfogadhatóbb magyarázat erre a
honfoglalás körüli problémára, amit egyébként Mózes sem helyesen, tehát azt mondta, hogy ne menjetek, maradjatok itt. A félelem lehetett, és képzeljük el, hogy nem ismerték a vasat. A bronz puhák azt látták, hogy ezek a fegyverek erősebbek, ezek a katonák jobban képzettek, mindjárt elfelejtették, hogy Isten azt mondta, hogy ez a föld a tiétek. Tehát ugye a megtorpanásnak, hogyha lehet így fogalmazni, ez a háttere. Ugyanakkor ennek van egy lelki eredmény, egy lelki háttere is. Az ígéret földje, ugye hányszor mondják, hogy Kánaán, Magyarországra is mondják, hogy nem lesz itt soha. Sajnos ebben a kontextusban szokták mondani, de mi az, hogy Kánaán? Ki kapta azt az ígéretet? Hát először is Ábrám. Még akkor nem is Ábrahám volt, csak Ábrám. Hagyd el Úr városát, menj a sivatagba. Hát az körülbelül Krisztus előtti 1800-as évek, tehát igen, 3800, majdnem 4000 évvel ezelőtti eseményről beszélünk. A kivonulás 1300 körül lehetett, tehát az Exodus, a kének Káleb 1250 körül, de azt jelenti, hogy ahhoz az ígérethez képest, amikor ők megtorpannak, 650-700 évvel korábban már Isten elmondta, hogy menj oda és foglald el. Na most nem érdekes, ez mond valamit Isten, jönnek generációk, elfelejtik és hol tartoznak, nem? Pedig most is vannak olyan ígéretek, amik még nem teljesedtek be, de azt mondjuk, hogy Isten megfelejtkezett a népéről. Ez a lelki része, tehát ahogyan másképpen lelki megtorpanást értékel. Na de menjünk tovább, hogy nagyjából azért jusson idő mindenre. A 16-19. Fejezetek, tehát összesen 4 fejezet, egy rendelkezés előzményeit írja le, aminek van egy történeti háttere, és itt azt hiszem menjünk is a képekre, hadd mutassam sorba, egy másik földrajzi helyszín járta, esetleg itt valaki tudja bárki is, hogy ez hol van, egy Jordánia, azon belül Petra. Ugye ez a Petra, ez már a görög neve, és ugye ha ránézünk a képre, a korintuszi stílusú faragás, tehát a hellén korba alakították át. A bibliai időben, tehát az Ószövetség idővel ezt még Széír hegyének nevezik, és Edom területe, tehát az Edomiták, Ézsau leszármazottjai laknak itt. Ugye Ézsauról pedig már hallottunk, és tudjuk a Jákob-Ézsau közti harcot. Jákob hűséges volt, Ézsau pedig elment más népekkel, azoknak asszonyaival és népet alapított, hát ők ezek itt, Széír hegyén. Hogyha nézzük meg a másik két képet, ugye a kolostor, illetve van egy harmadik egészen szép kép, ahol bemegyünk egy ilyen hosszú, másfél kilométer hosszúságú vájaton kell két szikla között bemenni, Mózes forrásának nevezik, és akkor most jön az igehely, Mózes 4. könyvéből, ahol olvassuk, hogy szeretnének errefelé átvonulni, nem vonulunk át sem szántóföldön, sem szőlőn, még kútvizet sem iszunk, király útján megyünk, ez a megnevezés annak az útvonalnak, ami egyébként majd a térképen ott lesz, fogom mutatni, se jobbra, se balra, míg átvonulunk a területeden, Edom azonban ezt felelte, nem vonulhatsz át, így különben fegyverrel mondunk ki ellened, meg is támadja Izraelt, és hát lesz egy fegyveres konfliktus két testvér között, Kain Ábel mintájára, csak nagyban. Most azt kell mondani, hogy ez a szöveg azért fontos, mert később a gyűlölt edomiták itt alapozzák meg a hírnevüket, és akkor mondok edomita neveket, herodesek. Ugye? Az egész dinasztia leszármazása végig onnan. Aztán mondok pozitívat is, például a keleti bölcsek, akik viszik a különböző tömjét, pirhát, aranyat, ugye a legenda szerint, amikor Jézus látogatják, és hát nem világos, hogy honnan tudják, hogy uralkodó született. Ugye ezek asztrológiával különböző dolgokkal foglalkoztak, valószínűleg ők is innen eredhettek. Van egy ellenállás viszont a két nép közt, és akkor most jön a térkép. Itt most először csak a berajzolt útvonalakat figyeljük,
hogyha elindulunk a kivándor, vagy az Exodus útvonala fentről lefelé, Sínai hegy megkerülésével, majd felfelé ezen az útvonalon történhetett. Azt lehet mondani, hogy amikor egy ösvény kitaposnak, az megmarad útvonalnak, tehát ha vándorlásról van szó, akkor mindig ugyanazon az útvonalon haladnak tovább. És ott van egy karika fönt, Széír hegye mellett, ott volt ez a bizonytalan rész, hogy most átmehetünk-e a földeden vagy nem. És akkor cserébe hagyományosan egy átok következik be, és most kellene nyomni tovább, ugye itt van valahol Petra, tehát nem csak Petra a város, hanem a környékére is vonatkozott ez az egész profécia, és akkor nyom tovább, így mutatja az útvonal, hogy valószínűleg itt mehettek Széírhegye felé tovább, és ezen az útvonalon mentek Hebronba, ott van a Makpelai mező, amit még Ábrahám vásárolt a feleségének, temetkezési hely, nyom tovább, még az átok pedig arról szólt, hogy most már kikerülték a Széír hegyét, és egy másik útvonal halad, egészen még azt hiszem annyi vagy kettő, hogy nyomjad nyugodtan, itt nem látszik már a térképen, de van egy nagyon híres város, Indiában, Pármira, tehát odáig ment. Ugye ez azt jelentette, hogy végül a város kihalt, ezért lett Petra olyan, amilyenként ma mutatják a turistáknak, ugye elmondják ott a történetét, hogy el is felejtkeztek róla. Hát ugye ez egy érdekesség, és akkor legyen még egy, a Jordánon túli, vagy Jordántól keletre lévő területek meghódítása. Van egy nagyon érdekes héber kifejezés a Mózes negyedik könyvében, úgy mondom, ahogy ott olvassák, Böjéber Hajjordén. Úgy fordítják, hogy minden, ami a Jordánon túl van. Hogy lehetne ezt értelmezni? Hát ugye én Heves megyei születésű voltam, és ha öreg nagymamámnak beszéltem arról, hogy Dunántúl, az neki már valami hihetetlen nagy távolságot jelentett, életében nem járt ott. Van, akinek külföld jelenti azt a távolságot, ahova nem jut el valami távoli ország, és hát régen pedig az emberek egy faluba leérték az életüket, és a falu határán túl. Tehát mindenképpen valami olyasmit értsünk alatt, hogy ameddig ismerjük a vidéket. Na és az azon túli rész, mindig az idegenek területe. Ott voltak olyan helyek, olyan területek, igaz, ez később lesz majd, ahol mindenféle jövevény népek, keveredett népek éltek, és egyáltalán nem tudtak, vagy nem is tudhattak róluk semmit. Tehát mindig megmaradt egy ilyen titokzatos kifejezés, majd a Mózes 5. könyvében is benne lesz ez a Jordánon túli területek, hogy ott mi játszódik le. Van egy olyan történet, amit valószínűleg mindenki ismer, itt lehet nyomni nyugodtan egy diát, a Bálám. Ugye ismerjük. Miről is szól ez a bizonyos történet? Képzeljük el, ott van Moáb. Az is egy föld. Moáb királyáról egyszer a későbbiekben majd valami olyasmit olvasunk, hogy a saját tulajdon szülött gyermekét ellenem áldozatként megégeti. Képzeljük, hogy milyen erkölcsi életet élhettek ezek. És hát Moáb megretten Izrael katonai sikereitől, ezen fel kellene lelkesedni, hiszen Istennek mégiscsak van egy ígérete arra, hogy ezt a bizonyos földet elfoglalják. És hát itt van ez a szamár, aki megtorpan, és a gazdája mindig megveri, hogy ennyi, menjél már, és ugye ez a jelzés, ez a megtorpanok megyek, és vándoroljak, ne vándoroljak, higgyek az Úrnak, vagy ne, de szimbolikusan ezt jelenti. És végül itt van az, hogy megszólal a szamár, hogy elmehet ugyan Bálát a követeivel, de Izrael felett csak Isten akaratát hirdetheti, ez az üzenet, ahogy ígértem is. Kiindulva onnan, hogy ugye még egyszer, ha visszamegyünk a könyv elejére, van egy hatalmas nagy számunk, ez a 603.550-es szám, ami legyünk őszinték, hát nem tudom, hogy a város létszáma mennyi, mondjuk Hajdúböszörmény, amit tudok, az 40 ezer, Békés Csabát tudom, az 70-80 ezer, ezeken a helyeken már éltem, Baján nem tudom mennyi a lakosat, 38, na akkor Hajdúböszörmény nagyságú, most azért képzeljük el, hogy ennek több, mint a 20-szorosa. És valahol a pusztába ezt a népet etetni kell, itatni kell, különböző szükségleteik vannak, szinte
azt mondom, hogy a szkeptikus, tehát kételkedő mindig a magyarázónak valahogy olyan érdekesnek tűnhet. Említettük azt is, hogy ugye minden egyes héber betűnek van egy számértéke hasonlóan a rómaihoz, tehát van, aki átszámolja, és aztán ebből van egy érdekes vita, hogy most akkor számérték, betűérték, szó szerint kell venni, szimbolikusan kell venni. Hát nézzünk erre egy példát. Az első héber betű az alef. A számértékét tekintve, hogyha egy vesszőcskét tesznek oda, hogy akkor még nem írkáltak vesszőket, de tudták, hogy hova kell a vessző. Ez lett jelent, és ugye ezzel kezdődik az a bizonyos mondat, hogy gyermekeidnek a száma. Amikor ezt olvassuk, ugye most mutatom a diát, már a fordításban megjelenik, hogy nem tudnak vele mit kezdeni. A Károli szerinti változat, ugye Izrael ezreinek is ő a feje, ez olyan, mintha sok-sok ezer embernek lenne a feje, ugye ezrei, tehát több ezernek a vezetője. Az új fordítású, tehát 2014-es református vagy protestáns új fordítás már úgy oldja meg, hogy az ősi törzsek fejedelmei, és akkor ez esetben a törzs nem azt jelenti, hogy ezer ember, mint hogy egy században sem száz katona van szükségszerűen, vagy egy ezredben sem ezer katona van szükségszerűen, más a oka, hogy miért nevezik így. Ezzel mindjárt lehet egy kicsit a számokat csökkenteni. Hogyha ezeket a csoportok számait összehangoljuk azzal, hogy körülbelül egy-egy kötelékben abban az időben 8-10, maximum 12 fegyveres férfi lehetett, akkor azt jelenti, hogy 40-50 ember tartozott a 12 törzsön belül egy-egy egységhez. Valaki kiszámolta, bonyolult, nem akarom levezetni, mert hosszú lenne. A lényeg az, hogy ez esetben, hogyha a betűk értékét veszük, akkor nagyjából 25 ezer, nem pedig 603 ezer emberről beszélünk. Na most sok vagy kevés? Azért gondoljunk arra, hogy 25 ezer ember a sivatagban még mindig hatalmas, egy városnyi, és azt mondom, hogy a csoda értékét, tehát azt, amiről beszél a Biblia, egyáltalán nem csökkenti a szám, hogy most 100 ezrekről vagy 10 ezrekről beszélünk, épp ellenkezőleg megvan a oka. A kerekítésnek van egy másik sajátossága, és amikor számokat memorizálunk, nagyon jó példa, hogyha valakitől a unokája megkérdezi, hogy hogy kell készíteni valamilyen süteményt, akkor nem azt fogja mondani, hogy 35,5 dekagram cukor, hanem egy alag, ugye? Valamennyi. Aztán nézed, hogy milyen a tészta. Tehát szoktunk ilyen, vagy egy csipetnyi só, nem tudom hányra, mert csipetnyit szoktunk mérni, vagy egy teáskanál, vagy kávéskanál valami, ott se gramra mérünk, hanem úgy körülbelül. Képzeljük el, hogy a számok kerekítésének addig volt jelentőség, amíg pontosan nem tudtak leírni minden számot. Mondok ilyen bibliai számokat, a 40-es. Mi jut róla eszünkbe? 40 nap és 40 éjjel múlik az eső, Noé története, nem? Mózes, 120 éves, 3x40. Első 40 megpróbáltatás, második 40 felkészülés, harmadik 40 szolgálat. Új szövetségbe Jézus 40 nap, bőjt, mennybe menetel előtt, megint 40 nap, tehát visszatér Illés, Hóreben, ott is 40 nap, tehát mindig jönnek ezek a 40-es számok. Ószövetségben Mózes vagy József meghal, 40 napig balzsamozzák, pedig Egyiptomban 70 napig szokás. Mózes második könyve szerint ugye a 40 napos tartózkodás, vagy éves tartózkodás a pusztába, fellázad a nép, 40 évig kell, hogy vándoroljon, sínai hegyi törvényadástól 40 nap, 40 éjjel tartózkodik a hegyen, nagyon sok ilyen számot, ha csak a 40-esre rákeresünk, nagyon sok számot találunk, tehát valószínű, hogy kerekítettek is, ugye ez a lényeg ennek, ugye ennek a kerekítésnek a tanulsága, hogy valami megfoghatót akartak mondani. Van azonban, ha nyomjuk tovább, még egyet,
oda apostolok cselekedeteihez, amikor az új szövetség leírja, már nem vitatkozik, hogy most egyben vagy nem egyben testvérek, csak megnézni. Közel 40 esztendeig hordozta őket a pusztába, írja Lukács, aki írta az apostolok cselekedeteit, és aztán ez a közel 40, ez nagyon sokat kifejez. Jézus sem pont 30 volt, hanem mintegy 30 éves, amikor megkezdi, tehát ez is nagyon fontos. A pusztának viszont van egy lélektani háttere, tehát a puszta nem negatív, hanem pozitív szimbólum. Ha valaki efelől kételkedik, olvassa el Exupéry kis herceg című művét, hogy ott játszódik a sivatagba, és ugye ennek a bibliai képnek a leképezése tulajdonképpen. És akkor foglaljuk össze az egészet. Egyetlen példa, amikor az új szövetséget olvassuk a Lukács evangélium a 10. részében, egy ismert történetet olvasunk, a irgalmas szamaritánus történetét, az összevert idegen a pap és a lévita sorsa, ugye valahol egy kicsit úgy meghökken az ember, hogy azt a szerencsétlent ott hagyják az út szélén összeverve. A Mózes 4. könyvének azokat a rendelkezéseit elolvassuk, amik a lévitákra és a papokra vonatkoznak, megértjük, hogy miért hagyták ott az összevert ideget. Tudnék, abban a pillanatban egy pap vagy egy lévita hozzányúlt egy sebbel küzdött, küzdő emberrel, abban a pillanatban tisztátalan volt, nem mehetett be a templomba, és most választania kellett, hogy több száz embert ellásson, templomban elvégezze a szolgálatát, vagy egyet hagyjon veszni. Kicsit furcsának tűnik az összehasonlítás, ez van a háttérben. Úgy, ahogy nagyon sok új szövetségi templommal kapcsolatos hagyomány, például amikor Jézus bemegy és kötélből korbácsot fon, szétzavarja a kufárokat, nem értjük meg azt sem, hogyha Mózes 4. könyvét nem olvassuk el, hogy mit volt szabad a templomban, mit nem, mit jelentett a kötél használat, erről mindről olvasunk. A tanulság pedig, amit Jézus tesz, tulajdonképpen nem a hagyományok elvakultságára céloz ezekkel a tevékenységekkel, vagy ezekkel a történetekkel, nem ezt akarja mondani az új szövetség, hanem azt, amit azóta is érzékelünk, mind a mai napig, hogy reformációra van szükség. Tehát ami régen jó volt és elavult, az nem biztos, hogy feltétlenül ma ellátja ugyanazt a szerepet. Calvin egy jellegzetes mondatát mondanám itt zárásképpel, az egyházat szüntelenül reformálni kell. És pont. Calvin az egyetemes egyházra gondolt, de értelemszerűen minden kisebb-nagyobb felekezetre vonatkozik, és azt mondom, hogy ha Mózes 4. könyvétől az új szövetségig megnyit, akkor a kettő közötti különbség szépen kiábrázolódik. Köszönöm szépen, mindenkinek most már rábízom otthon, hogy hogyan olvassam Mózes 4. könyvét.